díszíteni, cukormezzel fogom díszíteni. 2 bögre liszt, ebbe már belekevertem egy csomag sütőport, kell hozzá fél bögre cukor, 1 tojás, kell hozzá 250 ml tej, 125 ml olaj, és én fogok berakni egy kis étcsokoládét. Elsősorban a lisztet a sütőporral jól összedolgozzuk. Második sorban pedig kézi habverővel a tojást és a cukrot jó habosra keverjük, majd hozzátesszük a tejet és az olajat, és ezt a 2 anyagot összekeverjük. Elkészült a muffinunk, ezt fogom díszíteni. Okay. Előre elkészítettem a cukortésztát, ez fogja most nekünk helyettesíteni a marcipánt. Ennek a cukortésztának a nyújtásához kell valamennyi porcikor, mert ragadhat, és akkor elkezdjük nyújtani. Erre készítettem glazúrt, ezzel fogunk majd ragasztani, ez pedig készült egy tojásfehérjéből és 20 dekagram cukorból, és addig kell kavarni, még egy ilyen kis egyöntetű sűrű kis péplem lesz. Sziasztok! Én ma Valentin napra egy férfi sálat fogok készíteni. A mi kedves férfiaink nem nagyon szeretik a sálat, ezt azért úgy tudjuk, nem nagyon szeretik a nyakukba rakni, de ha már ott van és melegít, azért az nagyon jó. Ez egy csősál. Ez egy nagyon praktikus darab. Ez biztos, hogy bárkinek nagyon hasznos lehet. Ez is gyorsan elkészül. A másik darabunk, ez meg egy körsál. Ezt is használhatja így lazán, vagy pedig megcsavarjuk, és kétszer a nyakával is el lehet igazgatni, és szerintem nagyon mutatós. Ehhez a sálhoz én 3 szálas vonalat választottam, és 6-os kötőtűt. Csinálunk egy hurkot a fonálnak a végére, beleszúrjuk az egyik tűt, és a másikkal szépen elkezdjük elszedni a szemeket. És felrakjuk az előző tűre. Eltesszük. Valentin napi bombonos dobozt fogok készíteni, amihez használni fogok egy ilyen kis műanyag dobozt. Ebbe főtisztító tampon volt, ezt én most megsokom. Aztán kell hozzá egy kis szaténszalag, díszíteni. Öntapadós fólia, lehet piros is, lehet piros szívecskéket is, mert hogy szívet fogunk belőle. Én ezüstöt választottam, mert férfinek csinálom, és nem akartam annyira pirosra. 2 oldalú ragasztó, ezzel könnyebben haladunk. És hát a dobozka oldalát fogjuk díszíteni, és majd a tetejét. 2 oldalú ragasztóval körbe ragasztjuk, és a körberagasztott csíkra pedig rárakjuk a szaténszalagot, és a végén egy kis masnit csinálunk. Ilyen lesz az alja. Ez pedig a teteje. Miután kidíszítettük a dobozkát és a tetejét szalaggal, az aljába
Én egy kis papírszalvétából hajtogattam, de bármilyen kis puhából vagy civacsból teszünk egy kis betétet. Én 6-ot rakok bele, mert ebben pontosan belefér 6 finom bombon. És cuki lesz. A tetejét is még kap 2 díszítést, 2 kis szílecskét fogok ráragasztani. Tehát ez fogja most nekünk helyettesíteni. Cukornáz. Kóstolhatjuk? Mit? Hát majd a kész lesz. Azt a hagyás tésztát? Nem, azt tudom. Minden. Aj, nem jó így. Na. Sziasztok! Ma este... Te, hogy megint azért, hogy ezt itt a meg is ilyet, nem láttad magad.